Live and die by the blade. Talon legkorábbi emlékeiben Noxus föld alatti járatainak sötétje és az acélpengéjének megnyugtató közelsége szerepel. Nincsenek emlékei családról, melegségről vagy kedvességről. Ehelyett egyetlen támasza a lopott aranycsengése és a hátához simuló, biztonságos adófal. Talon csak a gyors észjárásnak és fürgekezű tolvajlásainak köszönhetően maradt életben Noxus alvilágában. Kiemelkedő pengeforgatási tudománya miatt egyes noxusi céhek igen hamar veszélyesnek ítélték. Orgyilkosokat küldtek rá, hogy választás elé állítsák. Álljon be a soraikba, vagy szörnyű halál vár rá. Talon válaszul a noxusi sáncárokba hajította üldözői holttestét. A gyilkossági kísérletek egyre veszélyesebbé váltak, míg nem az egyik alkalommal Talon egy párbajban emberére talált. Legnagyobb meglepetésére támadója lefegyverezte őt. Már készült a halálra, amikor az orgyilkos felfedte magát. Du Szötau tábornok volt. A tábornok két lehetőséget ajánlott fel Talonnak. Saját kezüleg megöli őt, vagy Talon beáll a Noxusi főparancsnokság ügynökeinek sorába. Talon az életét választotta, azzal a feltétellel, hogy csak Du Szötaut hajlandó szolgálni, mert csak annak az embernek a parancsait tudja tiszteletben tartani, akit nem tudott legyőzni. Így Talon a háttérbe húzódott, és titkosan küldetéseket hajtott végre Du Szötau parancsára. Küldetései során járt többek között Freylord fagyos földjén és Bendelváros belső szentélyében is. Amikor a tábornok eltűnt, Talon szabadságának visszaszerzését fontolgatta. De a több éves szolgálat rendkívüli tiszteletet ébresztett benne Du Szötau iránt, és ez a másra sarkalt. Megszállottan kutatni kezdett a tábornok után. Gyanúja végül a háború intézetének kapuihoz vezette, ahol belépett a legendák ligájába, hogy megtalálja a Du Szötau eltűnésének felelőseit.